közönséget, és nagyon örülök annak, hogy nagyon szép számmal el tudtak adni a mai borünnepünkre is, az eredmények kihirdetésére, mert anélkül, hogy Klárika a kenyerét elvenném, rendkívül büszkék vagyunk Önökre, nagyon büszkék vagyunk rátok, mert, és nagyon gratulálunk az elmúlt évben végzett munkához, mert olyan kivételesen magas színvonalú verseny produkáltak itt a mi versenyünkön, amelyre talán az utóbbi években nem is igen volt példa. Mi nagyon nagy aggodalommal fogtunk hozzá péntek reggel a bírálathoz, mert kevesebb számú mintát neveztek be a gazdák, mint amennyit általában mi itt megszoktunk. Azonban a tegnapi nap végére az értékelés végeztével már a zsűri arról győzött meg bennünket, hogy lehet, hogy számszerűleg csökkenés látszik, viszont a minőségben hihetetlen nagy emelkedés mutatkozik meg, ami annak a jele, hogy már Önök is borszakértővé és bírálóvá válnak, és csak azokat a borokat hozták el, amelyek itt ezeket a nagyon szép sikereket el tudták érni. Szeretném bemutatni a bírálóbizottság tagjait hagyományaink szerint, az összetételben változás szerencsére a kikobbi években nincsen. Zsűri elnökünk Klárika Csepeli Zoltánné, és a zsűri további tagjai Tobiás László, borkészítő, Szabados László, Sikor László, és sokkal kérdő kollégánk is csatlakozott a munkához. És akkor, hogy a borünnep igazán borünnep legyen, egyébként itt láthatók azok a boros címkék, amelyek ugyan a kevés számban is, de most nagyon-nagyon szépeket hoztak. Ezeket mi kiállítottuk erre a mai délutára, és ezen már látni lehet azt is, hogy kikértek el a kérdéseket, amelyeket majd el is fogok mondani. De elsőként kérem, fogadják szeretettel itt a mellettem felsorakozott társulatot, akik a borünnep alkalmából egy kifejezetten erre az alkalomra készített összeállítással fogják most Önöket elszórakoztatni. Dalok a borról, ez a címe, zenés összeállítás magyar költők verseiből és népdalokból, amelyben néha kicsit szabadszájúan dicsérik a bor és a borozgatás körülményt. Persze egy boros pincében sem zajlik mindig filozófikus mélységű beszélgetés. Ha tetszett a műsor, tapsoljanak jó szívvel, de csak a végén. A szereplők nem sok kicsit tapsra vágynak, hanem egy nagyra, ha befejeződött az egész produkció. A műsort összeállította Deáki Péter, és előadják Múd Ádám, Donovál Márton, Haraszti Borbála, Deáki Máté, Kordó István és Deáki Péter. Fogadják őket! A lombuláskor vigaszunkra eljön a víg szület megint. Lesz már, ami fölmelegítsen, ha kissé dűvösebb szél legyint. A szőrös kertek vígan vannak, aki most búsul, még bohó. Egy jelszavunk legyen születkor, a Dávidó, a Dávidó. A világ kezd már szörnyen bohni, megavult, ócska, szintelen, borzasztó sok az ember gondja, a bánat is töménytelen. Könnyítsük hát húsz szíveinken, lobbanjon fel a régi láng, álljon elő egy pillanatra a régi, boldog, jó világ. Haj régen, amikor Tokajnak nektárt adott a veszélye, hányszor borult égi mámorba az ember gonterhelt feje. A durranó, hangos mozsártól visszhangzottak a völcs hegyek, jó bort ivott a magyar ember, nem holmi vinkót, rossz levet. Most a homok táplál bennünket, de azért jó a drága nev. Ki nagy szükségben meg nem isza, az Istenemre nagy balek. A gondot csak a bor gyógyítja, és erre a szület jó. Születeink hát vígked éjjel, éjjel a jó kedv, Dávid! Én elmentem Moroszkvába magamra mulatni, utánam jött kis angyalom, hogy menjek aludni. Muzsikának szép a hangja, felesége, menj haza, addig még ki nem kap. Édeske
kedves feleségem, nem tudok kimenni. Ha lefekszem az ágyamba, nem tudok aludni. Fizess ki az adósságom, adj egy százast a cigánynak, elkísér hazáig. Elkísér hazáig. Olyan vagy, mint a szerelem. Minden sejtet megsimogatsz, vad izgalom fog el érintésedre. Mint játékos csikó járod be rétjeim, és bánaton füvét levázol. Olyan vagy, mint a hold játék a folyó, buzgón csókolnak a szerelmes barbárok. Hogyan is vonhatnám körül tüzi játékodat ezekkel az botvas hasonlatokkal? Látod, széttörik életem kancsója, gondolataim a búházánál vagyunkenek, sötétített ablak mögött zörög az árva szerkezet a mellasomban. És te jelzőtüzeket gyújtogatsz bennem szerteszét, hogy leszállhasson valami angyal, és énekké váljék érintésétől a vér, a seb, a halál. Szárnyal utána kereskedni nem találja az út.
nevű lányoma. Szólt az Isten! Kedves fiam Noé! Itt a szőlő! Kóstold meg, hogy jó-é! Felelt Noé. No, megöregedtem, de ilyen jó bogyót még nem ettem. Szólt az Isten. Kedves fiam Noé, a csípős must, hadd lássuk, hogy jó-é! Felelt Noé. Ijaj, csuha és sári, három Isten kezdek imád látni. Szólt az Isten. Kedves fiam Noé, hát az óbor, hadd lássuk, hogy jó-é! Felelt Noé. Iszom reggel óta, gyere hajtás, van még a hordóban. Boldogabb korát a bús magyar hazának.